A dermedt emlékezés is enged. Csorog a viasz. Kőcseppek tolakodnak a hűvös arcra. Csorog a viasz. Nyelvünkön hamvad az ima, aztán megindulunk haza. Egyre haza, hol az óra ketyegéséhez igazodik a szív. A karcagi cigány nemzetiségű önkormányzat 7. éve minden évben megrendezi azt a megemlékezést, amelyen közösen emlékeznek eltávozott hozzátartozóikra. Eljött az a szentek napja 7 évvel ezelőtt, mikor gondolkodtam, hogy gyújtok egy gyertyát. Nagyon szomorúan elgondolkodtam, hogy kiért is gyújtsak. Próbáltam összeszedni a gondolataimban, egyértelmű az első, gyújtottam a Jézusért, édesanyámért, szüleimért, de kezdtem összerakni magamba, hogy akkor miért ne gyújtsak a bátyámért. Hú, de sokan lettünk. Hát annyi gyertyát nem teszek az asztalomra, gondoltam, és azt a gondolat támadt, hogy egy gyertyát mindenkiért. A Dérini Kulturális Központban berendezett kiállítás minden egyes tablóján egy-egy fotó emlékeztet az eltávozottakra. Ezek az emberek, akik itt vannak fotókiállításon, ezek lehet csak az emlékekben élnek nektek. De mondtam, azok halnak meg, akit elfeledünk. És élnek bennetek, és azért élnek bennetek, mert vannak olyan dolgok, amit nem akartak elfelejteni. És valójában azért, mert szerettétek. Vágyakoztatok arra az emberre. Vágyakoztatok arra, hogy vele leüljetek egy asztalhoz. Vagy egyetek vele, vagy szót váltsatok vele. Mert kedves volt a szíveteknek. És ezért van az, hogy azért hal, az hal meg, akit elfeledünk. Az egész országban Karcag az egyetlen település, ahol a helyi roma nemzetiségi önkormányzat megemlékezik az eltávozottakról minden szentek alkalmából. Sajnos ez az emberi lét, élünk és egyszer elmúlunk. A lényeg az, hogy nem mindegy, hogy hogyan múlunk el. Úgy múlunk el, hogy elfelejtenek bennünket, vagy úgy, hogy emlékezni fognak ránk az idők végezetéig. A mécses később a gyertyalángja már az ókorban is az örök világosságot, az életet jelképezte. A nyugati kereszténységben a 8. század óta létezik az a halott kultusz, amelyet ma minden szentekként ismerünk. Mi is az élet egyáltalán? Hogyan tudjuk definiálni itt közülünk akár, hogy mit is jelent az a szó, hogy élet? És én úgy definiálom magamnak, hogy az élet a születés és a halál közt eltelt idő, melynek van árnyékos oldala és van napsütötte oldala. Van sima és göröngyös útja. Vajon melyikre vágyik az ember? Hát mindegyik az a napsütötte oldalra vágyik, mindegyik a sima útra vágyik. De vajon sikerül-e ez neki? Mindegye az, hogy ki, hova, milyen körülmények közé és milyen családba születik. Hiszen ez fogja neki meghatározni, a születésétől az elmúlásáig eltelt időt. A megemlékezés zárásaként a kiállítás látogatói meggyújtották azt a gyertyát, amely egyetlen fényforrásként emlékeztet mindenkit minden eltávozottra.